Előre a Balkánért az USA új stratégiája a térségben. Ezzel a hangzatos címmel jelent meg egy szöveg az Atlanti Tanács honlapján. A beszámoló szerint az Amerikai Egyesült Államok bővítené katonai jelenlétét és politikai szerepvállalását a régióban. Szerbiával is erősítené kapcsolatát. A cikket követően Washington belgrádi követsége rögtön reagált az állításra. Hozzátéve, hogy az amerikai külügyi tárca saját ügymenetében a Fehérházzal egyeztetve alakítja külpolitikáját. A kérdésről egy konferencián is egyeztetnek, amelyre Ivica Dačić szerb külügyminisztert is meghívták. Alexandra Joksimović szerint a jelentés azért jelenhetett meg, mert a világ politikai színterének változása lépésre készteti a nyugati hatalmakat, hiszen új szereplők jelennek meg a politikai térképen, fejtette ki a külpolitikai központ elnöke. Činjenica je da zapravo zapadni akteri prepoznaju da u odsustvu njihovog delovanja drugi akteri stupaju na scenu Zapadnog Balkana, dakle da postoje uticaj i drugih sila, to su Rusija, Turska, Kina, Arapi, dakle veliki broj aktera u svetlu nekakvih novih odnosa na međunarodnoj političkoj sceni se pojavljuju. Serbia i az Amerikai Egyesült Államok viszonyáról az elmúlt időszak is sok szó esett. Arról is felrepentek hírek, hogy Washington közvetítő szerepet vállalna a Belgrád és Pristina közötti tárgyalásokon. Ennek azonban vajmi kevés valóság alapja lehet, hiszen az egyeztetéseket Brüsszel felügyeli, amiben a Trump adminisztráció nem kíván beleszólni, mondta Ivan Vujačić. Szerbia volt washingtoni nagykövete szerint azért sem reális, hogy az amerikai külügy beavatkozzon ebbe a kérdésbe, mert akkor más nagyhatalmak is kérvényezhetnék a moderátori szerepet. Ukoliko do toga dođe, potencijalno bi neko mogao da traži da to učestvuju neka druga sila kao što je Rusija, na primjer. Pošto su odnosi između Evropske unije i Rusije prilično zategnuti posle ukrajinske krize i pošto ne postoji čitav niz polja gde postoji saglasnost između Sjedinjenih Država i Rusije. Az USA esetleges balkáni közeledéséről Rex Tillerson amerikai külügyminiszter is megszólalt egy előadásában. Úgy fogalmazott, az Atlanti állam továbbra is Európa barátja és szövetségese kíván maradni, aki ezután is mindenben segíteni fogja az Uniót, hogy ezáltal a Nyugat-Balkán országainak demokratikus államrendje és stabilitása is megmaradjon.